Egy fél mondattal említetted azt, hogy a környékbeli vagy a szomszédok azok jól reagáltak, hogy pontosan hogy, vagy lehet, hogy milyen segítséget kaptatok-e tőlük, vagy esetleg beszéltetek-e velük előtte, volt-e valamilyen viszonyuk volt nekik ahhoz a házhoz, volt-e, ami előtte ott állt, vagy a telekhez, tehát hogy így a szomszédok, vagy a környéken lakók, azok hogy viszonyultak az előadáshoz, tehát ez az egész, meg a munkafolyamathoz? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Ebben is nagyon nagy szerencsénk volt, mert amikor én először bemásztam meg az udvarba, tényleg fogalmasom volt, hogy ez kihez tartozik, vagy mi ez, vagy hogy lehet, hogy ez még mindig úgy van, hogy van, mert tényleg a belvárosban ez tulajdonképpen lehetetlen. És amikor komolyan elkezdtünk arról beszélni, hogy akkor jó, tényleg megvalósítjuk ezt az egészet, és elkezdünk rajta dolgozni, akkor bementem a földhivatalba, és akkor ott megtudtam, hogy ki a tulajdonos, és pont 2 tulajdonosa volt ennek a helynek, és pont olyan helyzetben voltak, azt hiszem, hogy pont csődbe mentek, vagy valami olyan jogi, nem tudom mi volt, hogy nem nyúlhattak hozzá ez a telekhez, nem tudom, hány évig. És beszéltem velük, hogy mit szólnak hozzá, hogyha ez itt lenne, és hogy remélem, hogy csinálnak egy színházat, és annyit mondtak, hogy jó, azt csinálunk, amit akarunk, csak küldjön nekik majd egy jegyet az előadásra, ami aztán el sem jöttek, és ilyen eléggé lazán mondtak ezek a dolgok. A szomszéd pedig annyira, tehát nagyon tetszett neki az egész, nagyon örült annak, hogy ilyesmit fogunk csinálni, és ő adta az áramot, a vizet, segített, az eszközöket, hogy tudjuk ásni, meg minden. És igazából neki meg azért volt jó, mert az összes szemete, amit itt láttunk, ez a sítkúpat, az ő szemete volt, és mi ezt teljesen ilyen több heti munkával azt kitakarítottuk neki, szerintem ő elég jól járt ezzel. És hát a többi, igen, a rendőrség az annyi volt, hogy egyszer a nem tudom hányadik előadás előtt fél órával bejött 2 rendőr, így mosolyogva, hogy mit csinál, micsoda. Akkor mondtuk, hogy hát ez egy színház. Jó, akkor csak ne legyünk nagyon hangosak, így 9-ig kb. Tehát igazából ennyit mondtak, hogy 9 után már nem nagyon legyen hangos zene, mert az egyik szomszéd szólt, hogy hangos volt a gitározás, és hogy ez őt zavarta, de semmi más nem volt. És az is még nagyon érdekes, hogy ez a telek, ez többen is az előadás után jöttek, hogy több embert is nagyon régóta foglalkoztatott ez a hely, és nagyon régóta szerettek volna valamit csinálni, csak nem tudták, hogy hogyan, és hogy kivel megvenni, és ez is, hát hogy ez végül is így sikerült, hogy annyira sok szerencse miatt, lehetőség miatt végül is sikerült, és ami most lesz Pesten, az is hasonló alakult, tehát ott is megkerestem a tulajdonosát a háznak, és ő is nagyon örült, teljesen minden dolgozhatunk volt, és az összes ott lakó is nagyon jó, és mindenki mondta, hogy szeretném majd látni, és segít, szóval is vannak még ilyen emberek, vannak még jelentőségek, úgyhogy nagyon örülök ennek. Köszönjük szépen, igen? Nekem 2 kérdésem lenne, az egyik az a műre vonatkozik, amit előadtatok. Hogy az már egy klasszikus mű, vagy itt íródott ennek a kertnek a számára. A másik pedig az, hogy a kertet hogy rendbe hoztátok, illetve egy előadást csináltatok itt, hogy van-e valamilyen utóélete, tehát használja más társulat, vagy ti későbbiekben tehát más előadásra tudjátok-e majd használni? Ez is nagyon jó kérdés. Tehát ugye az első válaszolva az az, hogy számomra pont ezért csodálatos ez a Science Pacific színház, mert szerintem ez egy hatalmas lehetőség, hogy bárhol lehet színházat létrehozni, a város bármelyik pontján, bárkivel, bárhogy, tehát ez szerintem fantasztikus, és hogy igazából abból a helyből nő ki, meg abból a helyből származik az egész előadás, ahol létrejön. És itt is úgy volt, hogy nyilván gondolkoztunk arról, hogy mit kéne, hogy kéne, minek kéne itt történnie, de igazából beléptünk együtt a kertbe, és ott a helyszínen kezdtük el kialakítani, és ott találtunk egy lámpát, és akkor abból kitaláltuk, hogy hú, akkor ez majd ez lesz, meg az lesz, vagy ott volt ez a fa. Én megcsináltam egy fehér ruhát, és akkor néni mondta, hogy jó, akkor itt ez a fehér ruha, akkor feleségül megyünk ez a fához, tehát egy ideig
és jó, de akkor mi fog történni a filmmel, aki ott kapott a lépcsőn. Tehát, hogy egymást hozták végül is az események, és minden a helyszínből lett.